Jó napot kívánok, tisztelt képviselőtestület! Nagy napra virrattunk ma. Mindenkinek jó munkát kívánok a mai, egyben ebben a felállásban utolsó alkalomra. Az arra érdemesek kitüntetést kaptak, mint látják, én is kaptam. Úgy látom, hogy minden más képviselő is kapott, tehát akkor ez azt jelenti, hogy mindannyian jó munkát végeztünk, meg még a hivatal osztályvezető is, mert őnekik is jutott egy az elmúlt éveket megörökítő emlékplakett. A Covid-dal és az energiaválsággal tarkított 5 éves ciklus vége ezérve szeptember 26-án tartotta a Pest Erzsébet önkormányzata a testület soron következő ülését. Ez volt az utolsó alkalom, hogy a 2019-ben megválasztott és időközben többször is megváltozott összetételi csapat tárgyalásra vonult az önkormányzat szinopszis termében. A 34 napi rendi pontosra tervezett tárgyalást Szabados Ákos polgármester nyitotta meg az előző ülés óta eltelt időszakról szóló beszámolójával. Pénzügyi helyzetünkről szeptember 24-én a számlánk egyenlege 1.014.542.000 forint, a bérlakás értékesítési számla egyenlege 49.849.000 forint, egyéb helység telekértékesítési számla egyenlege 39.767.000 forint. Lekötéseink ugye azok jelentős mértékben csökkentek értelemszerűen, úgyhogy ez 2.900.000.000 forint. Munkabérhitelünk és folyószámlahitelünk nincs. Közbeszerzéssel kapcsolatosan szeretném elmondani, Vörösmarty utcai intézmények fejlesztése, ez eredményesen zárult ezzel kapcsolatos közbeszerzés, az Építőline Kft-vel a szerződés mindhárom részre aláírásra került, fűtésrendszer, kerítés, bölcsőde belső felújítása. Köztársaságtéri bölcsőde csoportszobák felújítása szintén az Építőline Kft-vel kötöttünk szerződést. A térfigyelő kamerarendszer fejlesztésével kapcsolatos közbeszerzési eljárás nyertese a Videodata Kft. Volt, akivel szintén a szerződés aláírásra került. A fapotlás 2024 tárgyú közbeszerzési eljárás, valamint a Pest Erzsébet elektromos árambeszerzése 2025 évre szóló közbeszerzési eljárás, és a sebességmérő dobozok és eszközök közbeszerzési eljárása pedig folyamatban van. Szeptember 6-án a mentőszolgálat arról értesítette önkormányzatunkat, hogy a 20. kerület Kossuth-Lajos utca 146 szám alatti ingatlanra végül is nem tart igényt. A házi orvosi és házi gyermekorvosi ügyeleti feladatokat a Ján Ferenc Kórház és rendelőintézet területén fogják ellátni. Az egészségügyi alapellátásról szóló 123/2015 évi törvény módosítása alapján a továbbiakban a mentőszolgálat gondoskodik az alapellátáshoz kapcsolódó háziorvosi és házi gyermekorvosi ügyeleti ellátásról. Az interambulanszal eddig kötött háziorvosi ügyeletről szóló szerződéseket október 1-től megszűnnek. Az új ügyeleti ellátó rendszerrel kapcsolatban az ökönömentes átmenet biztosítása érdekében folyamatosan tájékoztatjuk a lakosságot. Több körben egyeztettünk a hivatal vezetése, a házi orvosok és a mentőszolgálat képviselői, úgyhogy remélhetőleg kevés vagy problémamentes lesz majd az átállás. A kerületi általános iskolák első negyedik osztályos tanulói részére az önkormányzat által biztosított tanszercsomagokat szeptemberben kiosztottuk a tanítás első napjaiban. Ezt örömmel fogadták nyilvánvalóan. A nyáron, július 1 és augusztus 16-a között a Gyulai István Általános Iskola adott otthont a nyári napközis tábornak. A tábort naponta átlagosan 75 gyermek vette igénybe. Az ott végzett munkáért, illetve a GAMESZ közreműködéséért szeretném külön köszönetemet kifejezni. Mindig úgy ítélem meg, hogy az a 75 gyermek, aki a nyári vakációját ott tölti, sokkal jobb helyen és körülmények között is lehetne, de sajnos a szülők kényszerhelyzetben vannak, ezért már az idén is javaslom, és már beszéltünk róla, próbáljunk a következő nyártól kezdődően valami olyan helyet keresni és teremteni a napközis táborba kerülő gyerekek számára, amely azért az iskolai körülményektől
mindenféleképpen távolabb van, még hogyha a szervezet forma nem is ugyanaz, mint amikor az ember gyermeke a családdal vagy barátokkal együtt tölti a nyarát. Pestes Zsolt önkormányzatának jegyzője szeptember 2. napjától Kócz Jánné dr. Pohol Mónika. Gratulálok! A bizottságok beszámolói és a képviselői kérdések következtek. Ebben a pontban van lehetőség a képviselőknek napi problémákra rávilágítani. Elsőként Fekete Katalin kért szót. A rendvédelmi osztály vezetőjével többször beszéltem, de szeretném, ha jegyzőkönyvben is benne lenne, hogy a Csalló közutcában rendszeresen tartanak autóversenyt, és ez nagyon zavarja az ottani lakókat, tehát kérem szépen a rendvédelmi osztályt, hogy erre figyeljenek, és többször járőrözzenek arra. A másik probléma, amit bejelentettek nekem, a kiserdőben a kutyasétáltatást. Erre van-e ráhatásunk, hogy ott póráz nélkül sétáltathatják a kutyákat, vagy sem? Van, aki tudja, hogy milyen a kutyája, tehát vissza tudja hívni, de van, aki meg úgy sétáltatja, hogy nem ismeri a saját kiskutyáját, és megtámadott már gyerekeket. A kutyatartása kapcsolatban kellene is egy felhívást az újságba közé tenni, mert nyilvánvalóan ugyanazok a szabályok érvényesek a kiserdőre is, mint a kerület más részére, és erre vonatkozóan pedig van helyi rendelet, meg szerintem magasabb jogszabály is. Erre fel kellene hívni a figyelmet, meg még lehet, hogy érdemes lenne akár egy táblát is gyártani, és a szánkozó domb környékén, meg a pataknál, a bejáratnál, meg ahogy mennek a kutya futtatóiskola fele is, ott is érdemes lenne kitenni, hogy pórázunk el a kutyákat ott legeltetni. A nyári időszak alatt ezzel nem volt probléma, de ugye még a tanítási időszak alatt már akkor jeleztem, hogy a Pöltenberg utcában a dr. Somogyi Imre iskola előtt, hogy akkor még azt mondtam, hogy legyen kialakítva ez a kiszerrájt, sajnos ott ez nem lehetséges, viszont szeretném, hogyha kikerülne egy tábla, egy figyelemfelhívó tábla, egy 20-as is jelzéssel, hogy az autósok vegyék figyelembe, hogy arra gyerekek jönnek, mennek, mert sajnos így az iskola elkezdésével ott ugyanúgy nem veszik figyelembe, és fasítanak át az autók. A másik pedig, hogy azt szeretném megköszönni a hivatal dolgozói részére, így az elmúlt 5 évet, hogy akivel kapcsolatom volt, vagy akivel nem volt, hogy remélem nem volt velem sok probléma, és hogy én jól éreztem magam itt ebben a testületben. Úgyhogy köszönöm szépen én ezt az 5 évet, és a hivatal dolgozóinak is szeretném itt megköszönni. Köszönöm. Köszönöm szépen az ő nevükben is, a magam nevében is, habár ilyen értelemben nem vagyok a hivatal dolgozó, de ebben a pillanatban azért állományba helyeztem magam, mert a jó kapcsolat az sosem állt. Úgyhogy köszönöm szépen önnek is a munkáját, mint ahogy természetesen köszöntem a többi képviselőnek is már a testület ülés elején, és akkor Kovács Eszternek adok szót. 7 képviselőtestületben dolgozhattam különböző gondolkodású, habitusú, hangosan vitatkozó, vagy csendben méltatlankodó, az itt élők érdekében dolgozó társakkal. A 7 választásból 6-ot egyéni körzetben sikerült megnyernem, 1 alkalommal kerültem be listáról, akkor is 1 szavazatom múlott. Olykor vitatkozva, egyet nem értve, de a jó úgy érdekében, és egymással szorosan együttműködő csapatként, ha kellett egymástól bocsánatot kérve, közösen a közösségért dolgoztunk. Ezt a lehetőséget szeretném most megköszönni mindazoknak, akik számítottak rám, és szavazataikkal lehetővé tették, hogy azt csinálhassam, amit szeretek, amiben jól érzem magam, amihez a szükséges szakmai végzettségeket megszereztem, amiben én magam is jól éreztem magam. Ennyi évvel és tapasztalattal a hátam mögött engedjék meg, hogy egy jó tanácsot adjak az újonnan következő testületbe bekerültek számára. Az alázat, a másik tiszteletben tartása, a véleménykülönbségek elfogadása, a kellő ismeret, annak megszerzése, ez a munkához alapvető. Nem szégyen kérdezni, utána járni információknak, és nem utolsó sorban megőrizni nyugalmunkat, mielőtt megszólalunk, véleményt mondunk, ítélkezünk. Vannak olyan helyzetek, amikor nem a nyilvánosság erejét kell igénybe venni, hanem 4 szem közt megismerni a másik gondolatát. De ha már a habitusunk elragad, akkor tudni kell bocsánatot kérni úgy, hogy az valóban bocsánatkérés legyen.
Sosem tudtam elfogadni, most sem fogadom el, amikor a bocsánatkérés nem belülről jön, nem őszinte. Azt kívánom a Pest Erzsébetieknek, hogy a következő ciklusban felálló képviselőtestület minél több álmát, elképzelését váltsa valóra. Helyi közösségekkel együttműködve minél több színesebb programot hozzanak a kerületünkbe, merjenek újítani, megfogni minél több nehezen boldoguló család kezét, folytatni a megkezdett fejlesztéseket, a zöldítő környezetvédő programokat, a helyiek érdekének védelmét. Az új képviselőtestület minden tagjának jó egészséget, kitartást, előremutató hangos és halk vitákat kívánok a közösen megoldandó tengersok rájuk váró feladathoz. És végül, de nem utolsó sorban a hivatal, illetve az intézmények munkatársainak is szeretném megköszönni azt a tengersok segítséget, együttműködést, amit ez alatt a 14 év alatt együtt eltöltöttünk. Köszönöm szépen. Eszter, köszönjük szépen. Kevesen vagyunk itt régi motorosok, még azért néhányan, ki belekopaszodott, ki beleőszült és bele is kopaszodott, még te maradtál hajas egyedül. No, köszönjük szépen még egyszer, és akkor Mach Péter úrja szó. Próbáljunk meg eljárni abban, hogy a Délpesti Kórházban a kerékpártároló kerüljön kialakításra közelebb a bejárathoz, és akkor azt az ígéretet kaptam, hogy a polgármester úrtól, hogy segít az ügyben, és hogy az Eszter, aki ezzel, ebben a kapcsolattartó, ugye azt szeretném megérdeklődni, hogy történt-e valami, vagy, és hogy már fölment-e a füst alóla, és hogy örülhetnek-e a kerékpárosok. Köszönöm. Voltunk kint a Délpesti Kórházban egyébként Burkus Csaba kollégával, és akkor még egy másik ilyen feladatra, amit a szabadság előtt kaptam, hogy a szakrendelőnek az őrzővédő feladatait hogyan fogjuk a későbbiekben ellátni, feladattal lettem megbízva, hogy találjunk rá a megoldást. Emiatt és ennek okán volt szerencsénk beszélgetni, úgyhogy az eredményét fogom mondani. A szakrendelő őrzővédésével kapcsolatban ennél egy kicsit beljebb vagyunk. Megpróbálnak minden lehetőséget arra megvizsgálni az ott elhangzottak alapján a KEF, illetve a kórház, hogy lehetőség szerint nekünk azon kívül, hogy a térfigyelő kamerák körét egyel bővítjük a János utca és az Ady Endre utca sarkánál, mert akkor teljes egészében látjuk az épületet, valószínűleg ennél több segítségre nem tartanak igényt, de hogyha ennek is lesz majd egy konkrét eredmény, akkor erről is lesz tájékoztatás a testület számára. Úgyhogy ha megvan a válasz a kerékpártárolóra, akkor jelzik. Folytatódott az STK mögötti pavilonsor ügye is. Egy előterjesztés szerint az MNV ZRT felajánlotta a lehetőséget, hogy az önkormányzat ezt a területet piaci értéken megvásárolhatja, ugyanakkor a testület ezzel nem élt. Viszont az ingatlan ingyenes önkormányzati tulajdonba vételére vonatkozó szándékát változatlanul fenntartja. Óriási szükség van a parkoló bővítésére, és ennek a nem túl idilli körülménynek a megszüntetésére, tehát az a pavilonsor az borzalmas állapotban van. Úgyhogy én arra szeretnék kérni mindenkit, hogy ezt ne felejtsük el a következő időszakban sem, és próbáljunk meg mindent megtenni, hogy ez a terület ez végre Pest Erzsébethez méltó legyen. Köszönöm. Más javaslatot nem látok, akkor a határozati javaslatok elfogadásáról kérem, hogy szavazzunk. Szavazattal a képviselőtestület a határozati javaslatokat elfogadta. A napirendi pontot bezárom. Megnyitom a 31-es sorszámú javaslat. Utcatáblák cseréjét követően városrésznevek feltüntetésére című napirendi pontot. Juhák Tamás önkormányzati képviselő úr az előterjesztő. Tehát ugye a javaslatomnak a lényege, hogy az utcatáblán ne csak a kerület neve szerepeljen, hanem mondjuk a kerületrész, a városrész neve is. Ugye Erzsébetfalva, Kossuthfalva, Gubacs, Gubacsbusza, Szabótelep és Pacsütatáb, 6 városrészünk van.
Én azt gondolom, hogy ez nem csak egy jelképes javaslat, hanem ennek hagyományőrzési, ismeretterjesztési aspektusa is van, valamint a tájékozódást is segíti. Most ez az előterjesztés, ugye, mint megtudtuk, ugye összhangban van ugye a főváros rendeletével, és egyúttal köszönöm Kulcsár Dóra osztályvezető asszonynak, hogy ezt utána járt, és már mondta, hogy ez lehetséges, ez a kivitelezés. Én kérem a testületet, hogy támogassák a javaslatomat. Azért is jelentkeztem én, mert nálunk módosult, tehát az Oktatási, Kulturális, Ifjúság és Informatikai Bizottság ülésén. Budapest főváros 20. kerület Pest Erzsébet önkormányzata képviselő testülete úgy dönt, hogy támogatja, hogy az utcatáblák cseréjekor az új táblák a közterület és városrész nevek megállapításáról, azok jelöléséről, valamint a házszám megállapítás szabályairól szóló 94/2012. december 27-i fővárosi közgyűlési rendeletben foglaltaknak megfelelően a kerület közigazgatási helynevét, római szám és kerületszó, valamint a városrész nevet tartalmazzák. Felkéri a polgármestert, hogy vizsgálja meg a QR-kódos tájékoztató táblák kihelyezésének vagy egyéb lakossági tájékoztatás kihelyezésének lehetőségét a személyekről elnevezett utcák esetében a Pest Erzsébeti Múzeum illetékeseinek bevonásával. Felkéri a polgármestert a szükséges intézkedések megtételére. Ezt fogadta el a bizottság. Köszönöm szépen, és akkor a Városfejlesztési Bizottság is már erről szavazott. Én nagyon támogatnám, hogy a Tamás által javasolt városrésznevek mellett kerüljenek ki kiegészítő táblák ezzel a QR-kóddal, és kezdjünk el dolgozni azon, hogy ha már mi ismerjük a Kendekanútról, de hogy az itt lakóknak a többsége tudja, hogy ki az, aki Kendekanút, ki az a Kendekanút, és kik azok a 48-as hősök, akikre szintén ez a kerület büszke, hogy a városrész utcanévtáblái őket jelenítik meg, hogy ez a második kerületben, de más kerületekben is elkezdődött folyamat. Jó lenne, ha a múzeum kutatóit bevonva készülne a honlapon egy olyan oldal, aloldal, ahol különböző információkat megtudhatunk róluk, és az arra járók pedig, ha arra sétálnak, akkor jé, ott van egy QR-kód, rányomok, és akkor kiderül, hogy megismerik ki az a Kendekanút. Köszönöm szépen. Gyakorlatilag már a bizottságnak a javaslatába ez a gondolat beépítése került. Más hozzászólás kérdést én nem látok, tehát lezárom, és akkor kérem, hogy a Fekete Katalin képviselő asszony által elmondott határozati javaslatról szavazzunk. 10 igen, 5 tartózkodással a képviselőtestület a határozati javaslatot elfogadta. A folytatásban a Baross és a Topánka utca kereszteződésében egy körforgalom megépítésének vizsgálata következett, melyet előzetesen a Környezetvédelmi Városfejlesztési és Közbiztonsági Bizottság is tárgyalt, ahol az a döntés született, hogy ezt a napirendi pontot levételre javasolják. Igen, a bizottság tárgyalta, és ennek során elhangzott, hogy ez nem kerületi út. Ezt is elfogadjuk, viszont szerencsére a határozati javaslat az úgy szól, ami ezt lehetővé teszi. Fölolvasnám ezt az egy mondatot. Képviselőtestület felkéri a polgármestert arra, hogy vizsgáltassa meg a Baross és Topánka utca kereszteződésében mini körforgalom létesítését, vagy az alternatívákról kérje ki a lakosság véleményét. Még ha ki is lehet alakítani itt körforgalmat, az biztos, hogy mind a nagyon magas busz közlekedés, illetve a nagyon erős gyalogos forgalom miatt jelzőlámpák nélkül ettől függetlenül nem lehet ezt a kereszteződést megoldani. Az én módosító javaslatom az alábbi. A képviselőtestet felkéri a polgármestert arra, hogy kérje fel a Budapest Közút ZRT-t és a BKK ZRT-t, hogy vizsgálja meg, hogy a Budapest 20. kerület Baross és Topánka utca kereszteződésben a kereszteződés áteresztő kapacitását rövid távon a közlekedés minden résztvevőjére tekintettel milyen forgalmi beavatkozással lehet hatékonyabbá tenni, és a kerületet érintő közép- és hosszú távú fejlesztési célok figyelembevételével Gubacsi út felújítása, hévfejlesztés, hármas villamos meghosszabbítás,
pedig tegyen javaslatot arra vonatkozóan, hogy a Gubacsi híd, Csepeli átjáró, Topánka utca és a Baross utca forgalmát hogyan lehet a nagyobb kapacitású közúthálózati elemekre ráterelni, így csökkentve Pest Erzsébet központjában áthaladó járműforgalmat. Akkor először Gyurica Somodi Klárának adok szót. Ne a polgármesteri hivatal kezdjen el kutakodni, hanem csak kérjük fel a Budapest közutat, hogy adjon nekünk valamilyen javaslatot, hogy mit és hogyan tudunk ott, hogyan tudunk egyáltalán bármilyen formában forgalmat csökkenteni. Köszönöm a szót, majd a vita lezárás előtt frakciószületet kérnek szépen. Köszönöm. Valójában a Topánka utca az egy elindított, de nem befejezett, sőt ma már értelmetlen városfejlesztési projekt során lett így kialakítva kétszer kétsávosra valamikor, ugye, ami abban maradt a Törökfolyos utcánál. Tehát az a forgalom, ami átjön Cseperre, inkább válaszol, hogy neki rohan a Törökfolyos utcának, ugyan Kispestre tart, de ez egyszerű. Tehát a megoldás tényleg egy nagyobb tervezés része lehet, úgy, hogy figyelembe veszik az itt lévő főutat, ami egyébként valószínűleg nem fog jobban megterelődni ettől a forgalomtól. Kiment Klára, de egyetértek azzal, amit ő mondott, hogy valóban a határozati javaslat előtti mondatot szeretném felolvasni, egy mondatról van szó, és ez teljesen az, amit ő mondott, és valószínűleg ez lett volna szerencsésebb megfogalmazása a határozati javaslatban is. Ez a mondat így szól. Tisztelt képviselőtestület, kérjük a kereszteződés forgalmi rendjének javítására szolgáló alternatívák szakértőkkel történő megvizsgáltatását és társadalmi egyeztetés lebonyolítását. Én is szerencsésebbnek tartom ezt a bővebb változatot, úgyhogy jobb lett volna, hogyha mi előterjesztők ezt tesszük be a határozati javaslatba is, úgyhogy ezt akkor értsék így, tisztelt képviselőtársaim. Köszönöm szépen. Ugye ez egy neuralgikus terület, és nem messze van attól a helyszíntől, ahol egy úgynevezett intermodiális csomópontnak a kialakítását tervezték, vagy talán a tervezése felmerült. Azt gondolom, hogy amint akár a fővárosi, akár az országos költségvetésben van lehetőség arra, hogy ezt a problémát megfelelő módon kezeljék, ez a folyamat el fog indulni, és ennek oldal ágán biztos, hogy ez a kereszteződéssel kapcsolatos dolgok is rendeződhetnek. Addig is egyébként én szeretném Nemes úrnak megköszönni a felvetését, mert nem régóta foglalkozik ezekkel az ügyekkel, legalábbis kinevezett módon, hogy így mondjam, de ezen rövid idő alatt is vett a fáradtságot, hogy érdemi és tartalmi kérdést hozzon a testület elé, ami még ma képviselő úr inger küszöbét is megütötte, és komolyan tartalommal feltöltve foglalkozott ezzel a kérdéssel. Én is szeretném megköszönni Nemes úrnak az előterjesztését, és azt a módosítást szeretne javasoljuk mi is elfogadásra, amit őt tett most ebben az elmúlt időben. Ma képviselő úré volt az első, és utána Nemes úré, úgyhogy akkor ebben a sorrendben fogunk szavazni. Az azt jelenti, hogy akkor csak ennyire szavaztunk? Úgyhogy 5 igen, 0 nem, és 3 tartózkodással ez egy érvénytelen, vagy nem érvénytelen, csak nincs elfogadva. Nemes képviselő úrnak az ügyrendje következik, vagy a kiegészített javaslata, ami a végén elhangzott, mert nem az ügyrendibe hangzott már el. Szeretnék egy pontos határozati javaslatot felolvasva, hogy miről fogunk szavazni. Ugyanis én úgy érzem, hogy Mag Péternek a javaslata ma ugyanaz volt, csak bővebben, mint amit Nemes úr utólag beadott. Szóval Nemes képviselő úr módosító javaslata az volt, ami a határozati, az előterjesztés határozati javaslata fölötti mondat, én egészítettem ki azzal, hogy a kereszteződés megnevezése szerepeljen benne. Tehát felkéri a polgármestert, hogy a Baross-Topánka kereszteződés forgalmi rendjének javítására szolgáló alternatívák szakértőkkel történő megvizsgáltatását és társadalmi egyeztetés lebonyolítását.
14 egyhangú igennel a képviselőtestület a jegyzőasszony által felolvasott és a szakértők bevonásával kiegészített határozati javaslatot elfogadta. Hamarosan külön összefoglalóval érkezünk az alakuló ülésről és az október 24-ére szervezett első rendes képviselőtestületi tárgyalásról is.